A mai rész tartalmából: levegőbe repült rendőrautó és halálos repülőgép baleset után nyomozunk. Rekord példányszámot adunk el az újságból, ám a maffia továbbra sem hagy minket békén. Ez az Andrew City Life szerdai szimulációk tartalma, ahol a legjobb és legkülönlegesebb Tycoon játékokat láthatod. Már is kezdünk! Üdvözlet mindenkinek! Folytassuk akkor a News Tower nevezetű játékot. Az előző héten kezdtük el ezt a nagyon jó hangulatú és az 1930-as évek világába visszarepítő gémet, amelynek során újságíró palotát kell építeni, minél magasabbra kellene fölépíteni ezt a tornyot. Most azért pauzáltam le a játékot, mert közben fokozatosan kéne a híreket szerezni, illetve az újságcikkeket gyártani, annak érdekében, hogy vasárnapra meg tudjuk telíteni a lapot. És hiába van nekünk 3 darab hírünk, ebből 2 már elavult, de egy még nem, úgyhogy legalább azt be tudjuk tenni. Egy készülőben van, illetve kell majd még nekünk egy vezércikk is. És azt mondja nekünk, hogy most pedig adjunk hozzá majd egy új emeletet, ami rögtön 2500 pénzbe fog kerülni, viszont ez mindenképpen szükséges lesz ahhoz, hogy ki tudjuk terjeszteni a fennhatóságunkat, illetve még több cikket tudjunk szerezni. Megegyeztünk a maffiával is, 500 pénzt és 4 influence pontot hajlandóak nekünk fizetni abban az esetben, hogyha nem lesz politikai természetű hírek az újságban. Rögtön megnézem, hogy ez társadalmi hírek, ez a 2 pedig már tulajdonképpen elavult, úgyhogy ezeket akár ki is dobhatnám, csak azért nem fogom kidobni, mert még lehetséges, hogy nem tudok mit tenni a labba. Ez rögtön politikai természetű hírek, legalábbis politikai szálai lesznek. Egy rendőrautó fölrobbant a főutcán, úgyhogy kezdjük el akkor ezt fölgöngyölíteni, viszont itt majd választhatunk, tehát nem feltétlenül muszáj ezt politikai irányba elvinni, hanem elvihetjük a bűnözés irányába is. Deniszt ide rögtön be is tudom rendelni, és az már látszik, hogy szerencsére nem volt áldozata ennek a robbanásnak, tehát most majd akkor azt kéne kideríteni, hogy itt mi is történt. Itt viszont kevésbé szerencsés kimenetele volt a dolgoknak, halálos repülőgép baleset történt a nyugati parton, úgyhogy ide kell majd nekünk egy újabb újságírót kivezényelni, de most nincsen újságírónk. Ez azt fogja jelenteni, hogy kell nekem még egy emeletet hozzáadni ehhez a toronyhoz. És mivel ehhez viszont plusz pénzre lesz szükségünk, ezért akkor muszáj lesz kölcsönt fölvennünk, mondjuk toljuk egy 5000-rel, akkor így most már hozzá tudom adni az új emeletet. Ami rögtön elérhetetlen. Azért pauzáltam a játékot, mert igazából csak feleslegesen időt veszítünk azzal, hogyha közben pörög a játék. Általában azt szoktam mondani a gazdasági szimulációknál, hogy az a jó, hogyha pörög a játék, de itt nem. Mert hogy miután hírverseny van, és a híreket nekünk meg kell szerezni záros határidőn belül, ezért, hogy ha pörgettem a játékot, akkor azzal csak időt vesztünk, következésképpen nem lesz mit tenni a labba, vagy csak elavult híreket tudunk beletenni. Itt van ez az új modulja a nyomtatónak, hogyha ezt betesszük, akkor onnantól kezdve tudunk majd több oldalas lapot szerkeszteni. Lehet, hogy az kéne, mivel így nagyobb helyre lesz szükség, hogyha ezt az egész karácsonyfadíszt itt átvarázsoljuk, és majd ide jöhet be még egy modul, és akkor ezen az egész emeleten majd a nyomtató lesz. Még annyit kell megtenni,
tenni, hogy ezt össze kell kötni, ezt a kettőt, most már így megvagyunk, és majd ide jöhet be az újabb modul. Ez azért lesz nekem jó, mert akkor ide más gyakorlatilag nem kell tenni, ide csak akkor kell fölmenni, amikor az újságot nyomtatjuk, ez vasárnap lesz, és ide viszont föl tudok venni egy további újságírót, amihez ugye az fog kelleni, hogy egy ilyen riporter asztalt letegyek, ide fölveszem a következő újságírót. Az lenne jó, hogyha mindenhez értene. Ez a Benjamin, ez azért tűnik jónak, mert egyrésztől kevesebb pénzt is igényel, másrésztől otthon lesz bűnügyekben, szórakoztatásban, illetve társadalmi kérdésekben is. Közben megnézem, hogy nekem milyen újságíró kell. Olyan kell, aki otthon van társadalmi, illetve gazdasági kérdésekbe. Ezt egyébként el lehet vinni a tragédia irányába is, hogy tragikusan írjuk meg a cikket, illetve el lehet vinni a gazdaság irányába is. Akkor jó lesz ez a Benjamin. És akkor őt elvileg ki is tudom küldeni. Csak meg kell venni neki a jegyet. Itt különböző alternatívák közül lehet választani. Amennyiben a repülőt választjuk, akkor 24 órával előbb ér ki a helyszínre. Szerintem most választom a vonatot, mint legolcsóbb alternatívát. Megvettük neki a vonatjegyet, és akkor két irányba is el lehet vinni ezt a dolgot. Egyrésztről az, hogy milyennek a hírnek a gazdasági vonatkozása, akkor a Mad Dogs főhadiszállására megyünk, másrésztről viszont el lehet vinni tragédia irányába, és a dolgot kicsit bulvárosabb irányba, akkor rögtön a repülőgép szerencsétlenség helyszínére megyünk. Itt megtudjuk azt, hogy a repülőgép lezuhant, tüzet fogott, és 16 ember halálát okozta ez a szerencsétlenség. Most már akkor lassan el lehet indítani a játékot, illetve ide még egy földgömböt is tudok venni, és akkor hatékonyabban fogja különböző híreket begyűjteni. Csütörtök délutánra ígéri a cikknek az elkészülését. Denis, ez az a cikk, hogy felrobbant a rendőrautó, de nem járt halálos áldozatokkal. Amire pedig Bayonne városrész lakosainak szüksége van, az társadalommal kapcsolatos hírek, illetve szórakoztatással kapcsolatos hírek. Meglátjuk, hogy mind a kettőt tudjuk-e prezentálni. És most nincs is új hírek, akkor lehet egy picit gyorsabban pörgetni ezt a dolgot. És ez pedig csak szombat hajnalra ígéri a cikknek az elkészültét, de nem akkora probléma ez, mert a szombattal még teljesen jók vagyunk. Újabb hírek. Ezrek akarják látni a cirkuszi parádét. Itt igazából mindegy, hogy kit rendelünk ki, kirendeljük a Benjamint. Rendeljünk kaját, mert most már a kaja is kelleni fog. Ez a 3 erőforrás, amiről gondoskodni kell a játékban, a kaja, a papír, és majd a későbbiekben még a szén is. 5000 pénz lenne, hogy egy újabb emeletet adjunk hozzá a toronyhoz. Egyelőre erre nem lesz szükség, mert most még ide még egy újságírót föl fogok tudni venni, és ez viszont majd kelleni fog, hogyha már 2 oldalas lesz az újság. Itt van már lent a kaja, csak be kell rakodni. Elvileg mondjuk magától is meg tudná tenni az ipse, de most akkor manuálisan behúzom. Így ezzel akkor megvagyunk. Innentől kezdve van kajájuk is. Igen, itt hozza is, csak én már gyorsabban fölkapkodtam kajás részeket. Ez egy sporthírek. A Boston nyert. Mehet ki hozzá Roland. Közben készen is vannak a cikkek, amiket be lehet tenni. Az egyetlen egy dolog, amire figyelni kell, hogy ne legyen benne politikai természetű hírek. De úgy látom, hogy nem is volt a héten
Bajon olvasóinak még kéne egy olyan hírek, ami szórakozással, illetve kultúrával kapcsolatos. Most, hogyha ezt beleteszem, akkor viszont elavult lesz a lap, és van bőven friss hírünk. Például ez, ami rögtön 2500-zal meg fogja növelni az olvasó számot, hogy 16 ember halálát okozta a repülőgép szerencsétlenség. És akkor még tegyük bele ezt, mert ez jövő héten már tuti elavultnak számít, de ez még mehet, és ez is további 2500-zal fogja növelni az olvasók számát, ezt a kettőt meg ki lehet kukázni. Esetleg ez benne maradhat, mint ilyen fregoli anyag. A fregoli anyag a médiában az az anyag, amit bármikor, bárhová be lehet rakni, hát ez nem teljesen az, de például mondjuk a híradóban ilyen fregoli anyagot akkor szoktak használni, amikor nagyon nincsen hírek, jellemzően a nyári uborka szezonban akkor nagyon jól szokott jönni egy olyan anyag, hogy valahol valamilyen teljesen távoli állatkertben, ami kb. Ellenőrizhetetlen, hát úgy van, de igazából teljesen mindegy, hogy valahol valamilyen állatkertben valamilyen aranyos kis állat született. 27 000 eladást sikerült produkálni, ami rekord az eddigiekhez képest, és ez rögtön 1080 pénzt eredményezett, plusz még a maffiától is kaptunk 500 pénzt, mert sikerült teljesíteni azt, hogy ne legyen politika az újságban. Még szépen le fogja vonni a dolgozóknak a bérét, és akkor ezáltal egy újabb kerület elérhető, illetve megnézzük, hogy mit lehet még a maffiával egyezkedni. Mehetünk a Staten Islandre. A Staten Islandnél Port Richmond városrészben társadalmi hírekre, illetve tragédiára vágynak az olvasók. Ennél a kettőnél, a társadalommal kapcsolatos híreknél és a tragédiánál vannak bizonyos átfedések, tehát akkor ezt be tudjuk vállalni. Nézzük a maffiánál, hogy ők mit szeretnének. A maffia most bűnözéssel és gazdasággal kapcsolatos híreket szeretne látni. E kettőnek a kombinációja fogja azt jelenteni, hogy egy úgynevezett alarming, vagyis riadó híreket tudunk gyártani. Ahány ilyet csinálunk, annyiszor 500 pénzt fog nekünk fizetni. Legalább egyet kéne akkor gyártani. Kifogyott a papír, azt nagyon gyorsan rendeljünk, egy jó nagy adagot, és nézzük meg, mit tudunk majd a következő labba tenni. 4 óra, illetve másfél nap, amíg ezek a cikkek megszületnek. Ez az alarming hírek nem biztos, hogy össze fog jönni, viszont itt van politika. Vírusos lovakról számoltak be. Menjél föl, szívem, és zabáljál. Ott rengeteg kaja. Ez egy bűnügyi hírek. Milyen irányba vigyük el ezt a dolgot. Elvihetjük bűnügyi irányba, vagy elvihetjük gazdasági irányba is. Benjaminnal elviszük bűnügyi irányba. Eléggé erőteljesen megyünk a bulvárlap irányába, de hát lehetséges, hogy most ez kell az olvasóknak. Ezt már be tudjuk tenni, ez a cirkuszi parádé egynek jó lesz, illetve majd a többit is lehet. Közben megpróbáljuk 2 oldalasra kibővíteni a lapot. Ehhez kell még egy nyomtató modul ide. És innentől kezdve 2 oldalas a lapunk. Tessék parancsolni. Nagy birtok, nagy gonddal is jár, mert innentől kezdve 6 darab híreket kell gyártani hetente, az már nem kevés. Akkor lehet, hogy fölveszek még egy újságírót, bár egyelőre még eléggé jól tartják magukat. Az évtized első boxmeccse, amely világbajnoki övért zajlik. Beépítek még egy asztalt, és úgy tűnik, hogy koszos minden, fú, itt lóg is ki a cucca WC-ből, akkor úgy tűnik, hogy egy ilyen washing station-t kéne
valahol rakni, csak hova rakjam be? Igazából ide lenne jó, csak nem fog örülni, aki itt dolgozik, de mindjárt megoldjuk valahogy ezt is. Ide egyrésztről beépítünk egy ilyet, másrésztről fölveszünk egy takarító bácsit, jelen esetben, harmadrészről pedig, közben még egy hírek jött be, tűzütött ki a börtönben, na ez tragikus hírek, Benjamint már is ráállítjuk a dologra, ez pedig már működik is. Elég sok hírünk lesz, de elég sok híre is van szükség, szóval az egyáltalán nem baj. Ezt itt kivilágítjuk, és akkor, hogyha ránézünk erre, akkor még itt ez nagyon nem komfortos neki. Egy ilyen akusztikus panellal lehet ezen segíteni, illetve egy ventilátor beépítésével is. Így már egészen jó ez a dolog, és akkor elvileg most már a takarító az le tud menni a másodikról a földszintre, vagy mondhatjuk ezt első emeletnek is, és ki tudja pucolni a mocskos budit. Ide pedig akkor mindjárt fölveszek még egy riportert. Itt már el is kezdte szépen kitakarítani a bácsi. Ha néni lenne, akkor ő lenne a Judit, mert ide figyelj Judit, pucold ki a budit. A napi szóvic után pedig egy breaking news, növekszik a munkanélküliség, 1,5 millió ember van munkanélkül. Erre nagyon gyorsan rá kéne valakit állítani, szerencsére itt van Dennis. Mivel eléggé bulvárosodtunk, ezért menjünk ide, és viszont még a másik hírek is él, tehát ide, hogyha fölveszek még egy gazdasági újságírót, akkor a dolog az még működhet is, úgyhogy akkor most ez lesz a feladat, hogy fölvegyek még egy olyan újságírót, aki ért a gazdasághoz, aki a legképzettebb az Evelyn, de neki nincsen affinitása a gazdasághoz, úgyhogy akkor fölvesszük Audrey-t, és Audrey már is mehetsz a minisztériumba, a másik ágához a híreknek. Ugyanis, hogyha ezt be tudjuk tenni a labba, akkor az kétszeresére fogja növelni az eladásokat. Még egy picit én itt dekorálnék, hogy jobban érezzék magukat, illetve jöhet az elmaradhatatlan földgömb, bár úgy tűnik, hogy neki ez nem számít, de neki viszont igen. Közben még egy hírek, ez egy bűnügyi természetű hírek, most senkit nem tudok kiküldeni, és ide jó lenne kiküldeni egyébként valakit, mert ez pont ez az alarming lenne, amit a maffia szeretne, viszont számolhatunk azzal, hogyha ide kiküldünk valakit, akkor a rendőrség meg fog büntetni. Ez mindig olyan vagylagos, hogyha lesz szabad újságírom, akkor mindjárt meg is mutatom, hogy hogyan néz ki ez a történet. És itt még egy csempészettel is számolhatunk. Itt meg lehet vesztegetni valakit. Jó. Mennyivel vesztegessük meg? Nem is olyan sokkal. Már $50 jók vagyunk. Hát, akkor megbeszéltük. És akkor így elérhetővé válik a hírek. Viszont lehet, hogy meg fognak minket büntetni. Ajajajajaj. Szépen el is küldtek minket a vérbe, és ide akartam még valamilyen dekorációs elemet rakni, illetve itt még akkor kiküldjük, szerintem az Audrey-től képzettebb. Most mindjárt kiderül, hogy megbüntetnek-e, hát ma nincsen szerencsénk, mert azt mondták, hogy menjünk innét a vérbe, de úgy tűnik, hogy Audrey nem hagyja magát. Akkor cserébe Audrey-nak az irodáját földíszítjük. Szép növénykével. Kaphatna ventilátort is, de az drága, de kap órát. Itt azt hiszem Dennis van, ő is kap valamit, meg még
szemetes kosarat is adok nektek, és akkor mindjárt mennyivel barátságosabb a történet, és még Dennis is kap növénykét is. Egyébként még ilyen tapétával is lehetne díszíteni a dolgot. Na nézzük, hány cikkünk van készen. Az a baj, pont az, ami a forró krumpli lenne, az nem lesz készen, viszont készen van ez a vírusos lócikk, készen van ez, 322 ember halt meg, ez szerintem elég jó vezérhír, illetve még akkor tudunk rakni sporthíreket is, és ki tudjuk ezt is cserélni? Nem cseréljük ki, hiába elavult a híre, 2500-zal fogja megnyomni az olvasóknak a számát. És a többi hír pedig még készül, mehet is az első kétoldalas lap nyomtatása. 39.500 újságot sikerült eladni, ami megint csak rekord, bár azért az olvasók nehezményezték azt, hogy elavult híreket olvasnak, viszont a pénzünk azért szépen nőtt, hát úgy, ahogy sikerült Port Richmond kerületet megszereznünk, ezzel 2 influencet nyertünk, sikerült az agendát is teljesítenünk, de a maffiától nem kaptunk pénzt, mert alarming hírekhez nem jutottunk. Most jön egy igen komoly levonás, 510 a bér. Nézzük meg akkor a további kerületet, hogyan tudunk érvényesülni. Ez viszonylag nehéz lesz, mert hogy legalább egy maffia híreket kell összeszedni, hát próbáljuk meg, erre azt tudom mondani, de utána, hogyha ezt nem tudjuk teljesíteni, akkor nem nagyon fogom erőltetni ezt a maffia dolgot egy ideig, mert hogyha nagyon besértődnek, akkor megint jönnek és szétverik a szerkesztőséget. Itt lehet különböző dolgokat vásárolni az influence pontokból, ez például itt egy tűzoltóság, lehet vásárolni egy ilyen könyves polcot, amelynek következtében hatékonyabban tudjuk majd a társadalmi híreket beszerezni. Itt lehet vásárolni egy nagyobb ventilátort, ez mondjuk szerintem tök jó lesz, mert ezzel mind a szagokat, mind pedig a hőmérsékletet lehet csökkenteni, illetve egy szélesebb lámpát még 4 influence pontért, és ezáltal pedig jobb világítást tudunk majd biztosítani az emberkéknek. Már csak új kerületet kéne választani, mivel lesz tragédia a labban, hogyha jól emlékszem, és bűnözés is, ezért akkor East New York, nem egy jó hírű kerület, még Brooklynon belül sem. Ezt választjuk, és elérhető már a munkapad is, ami viszont arra fog majd kelleni, hogy megint fölvegyünk egy embert, ráadásul ugye itt most az a probléma, hogy pont a nyomtató hibásodott meg. Ezt át tudjuk egy picit rakni, és akkor ide be tudjuk rakni a szakit is, fölveszünk egy szakit, aki igazából Szaki néni, ez a Ruth, és a Ruth az, aki 25%-kal gyorsabban fog majd járkálni. És kezdjük el gyorsan begyűjteni a híreket. A középosztálynak nehézségei támadtak, itt rögtön be tudunk szerezni egy tragikus híreket. Tök jó, hogy pont a másikat azt el is engedtem, de úgy tűnik, hogy nem maffia természetű hírek, hanem politikai természetű hírek, illetve a végén el lehetett volna menni ebbe a piszkos irányba, ami már kicsit meredekebb. Következő hírek Dallasban, ez egy egyszerűbb szórakoztató hírek, egy fenomenális show-t tartanak valamelyik moziban, és ráadásul, hogyha ezt a cikket meg tudjuk írni, akkor még valamilyen új tárgyat is megszerzünk. És itt mondja nekünk a játék, hogy vannak különböző trétjeik az emberkéknek,
Például mondjuk ő szerencsés, ez az Edna, ami azt jelenti, hogy bármilyen ilyen váratlan esemény történne, például mondjuk megbüntetni a rendőr, akkor ezeket sikeresebben el tudja kerülni, közben viszont menjünk csak a hírek után. Itt van egy bűnügyi hírek, ráadásul ez is tragédia, vagy társadalmi irányba, menjünk a tragédia irányába, mondjuk Audrey teljesen jó lesz erre a feladatra. Gyújtogatás történt valamelyik kerületben. Lehet, hogy ehelyett fogok most akkor egy nagyobb lámpát beizzítani. 50 energia áll rendelkezésünkre, 35-öt használunk belőle jelenleg. Hogy állunk a kölcsönnel? Ezt úgy tűnik, hogy ebből még semmit nem fizettünk vissza. Akkor szedjétek magatokat össze, gyerekek, hogy ebből legyen lap is, és sokat tudjunk eladni, ez fontos lenne. Elkezdem már összeállítani. Sajnos ugye ez lett volna a forró krumpli, most már nem annyira aktuális, de még nem elavult a hírek, viszont most már nem fogunk vele annyit kaszálni, mint egyébként. Itt van ez a csempészettel kapcsolatos hírek. Itt van egy rendőrségi hírek, na ez 5000-rel fogja megnyomni az olvasói tábort, ez eléggé jó, és úgy látom, hogy még ezek is el fognak készülni, illetve itt van még egy elavult hírek, viszont kellene nekem még hírek, ennek a hírnek a másik ágához ki tudjuk küldeni Benjamint. Megszereztünk egy új tárgyat, ez pedig nem más, mint a moziposzter, amit szintén meg lehet vásárolni, elsősorban azoknak az újságíróknak érdemes, akik ezzel foglalkoznak. Flame of Passion. Oh yeah! Itt is azzal számolhatunk, hogy megbüntetnek, na hát ha majd Audrey kedvessége, és nem, elkapták, de hát majd valahogy beszivárok. De van, amikor egyébként meg is büntetnek, tehát volt már arra is példa, és akkor ennek a hírnek az utolsó ága fog véget érni. Még a másik oldalon semmi hírek nincsen. Jó, viszont ez mehet ide, az aljára. Ez a középosztály nehézségeivel foglalkozó cikk, és ez még készen lesz, de ez viszont már nem biztos. Sőt, nem, mert hogy ez 3,5 nap, viszont ez azt hiszem, hogy talán 3 darab cikk is lesz, na mindjárt meglátjuk. Ez itt jó lesz, és akkor szerintem még ezt is beletesszük, mert többi az már nem lesz készen. Ez már majd csak a következő heti adagba fog beleférni. Lehet, hogy kéne még egy újságírót fölvenni. Itt van a vasárnap, úgyhogy akkor nyomjuk meg a gombot. Megint sajnos bele kellett tenni egy elavult híreket, de meglátjuk, hogy ez milyen eredménnyel fog járni. Még így is rekord eladás, 41.500 példányt sikerült eladnunk. És ez azért egy kicsit fölpörgette a pénzt is. Sajnos most viszont nem sikerült teljesíteni a maffiának a kérését, úgyhogy most akkor nem is fogok próbálkozni a jövő héten. És John Higgins pedig sikerült előléptetni. Valamint sikerült a rendőrségig is elérni, ami azt jelenti, hogy itt is különböző eszközöket szerezhetünk, például mondjuk ez a nyomozáshoz is használható könyvtartó, majd itt lesz ilyen lehallgató készülék is, van itt még kabáttartó, ez is jöhet, illetve még jöhet ez az őrposzt is. Ez pontosan arra lesz jó majd, hogy a maffiát távol tartsa tőlünk. És most nem is hajlandó a maffia alkudni,
mert hogy az előző héten nem sikerült teljesíteni a követelését, úgyhogy akkor szerintem válasszuk ki Bayonne kerületet, és nézzünk még egy hetet. Probléma van a raktárnál. Egyrésztről, nem így akartam, mert ez jobb lett volna ez az alarming. De akkor úgy tűnik, hogy ezzel le is zártuk ezt az ágat. Nem baj, akkor nézzük meg a gazdasági vonatkozását a híreknek. Ezért nem mindegy, hogy hogyan dönt az ember. Most hány cikkünk van készülődőben? 3, és akkor az azt jelenti, hogy még 3-at be kéne gyűjteni. Grace pedig kényelmetlenül érzi magát. Mindjárt adok neked egy kis dekorációt, hogy ne legyen olyan rossz. Növeljük a komfortot, például mondjuk egy ilyen fogassal, ahova elfér. Ez a baj mindig hely hiányában van az ember ebben a játékban. Nem baj, akkor lehet ide még órát is tenni. Ezek igazából ilyen filléres figyelmességek, tehát nem sokba kerülnek, viszont jelentősen javítani tudják az alkalmazottaknak a közérzetét. Aki bűnügyi újságíró, az kaphat ilyen speciális könyvtartót, és akkor ezáltal hatékonyabban tudják majd a bűneseteket földeríteni. Itt jelzés a játék, ahol ilyen kéken világít, hogy ide van értelme ezt lerakni. Breaking news a Milwaukee gyilkosnál, úgyhogy akkor azonnal küldöm is ki az újságírókat, és az a baj, hogy itt most 2 darab mobsters fog jönni a szerkesztőségbe, akkor akik most szét fognak verni pár dolgot. Ajjajjaj. Oké, akkor most helyzet van, tehát mivel van ilyen security boostunk, akkor ezt megépítem, akkor azért mégiscsak egy férfit veszünk föl, hogy valahogyan tudjunk védekezni a betörő maffia ellen. Közben persze az élet nem áll meg, mehetnek ki az újabb újságírók a hírekhez. Itt elkezdték szétverni a dolgokat, viszont úgy tűnik, hogy kipucolta a maffiát, ez a Stanley, az erős gyerek. Így akkor most meg tudtuk védeni az alakuló újságíró birodalmunkat. Ez is csak valami, kérem szépen. Jó, ez nagyon jó, mert ez a hétnek a legkeresettebb híre, tehát akkor ezt kvázi vezércikként fogjuk tudni betenni. Ezt is, illetve majd a többit is. 3,5 nap, az még bőven elég lesz. Hát ez 4,5 nap, valami olyan is kéne, ami egy kicsikét gyorsabban megvan. Egy leégett iskola? Na, az a szép. Most minden erről fog szólni, csak az a baj, hogy kellett volna, hogy legyen fregoli hírek is. Lehet, hogy most már több újságírót kéne fölvenni. Megpróbáljuk ezt valahogy úgy megalkotni, hogy ide még elférjen egy újságíró asztal. Mert ha ez el tud férni, akkor ki tudok küldeni még embereket, és egyáltalán nem ártana még, hogyha lenne nekem újságíróm. Jó, ezt a leégett iskolát, ezt már kezelik. Későbbiekben egyébként majd még Európába is el lehet jutni. Ide jöhet egy ilyen, ehelyett pedig akkor egy nagyobb lámpa. Yearly Peaker azt fogja tudni, hogy 2%-kal gyorsabb lesz minden feladatának elvégzésében az év során, de januárban szabadságra megy. Ez a Ruth Schmidt ezzel a szerencsés attitűddel, ez nekem szimpatikus, illetve Winston, akit nem zavar, hogyha kosz van. Fú, viszont ez a Ruth, ez nagyon-nagyon drága. Hát, vállaljuk be Ruthot. Drágába vagy nekem, te Ruth. De akkor majd lehet, hogy Ruthul ki fogom rúgni. Nagyon nem megy a dolog.
Jó, ez is megvan. 5000-rel fogja növelni az eladást. Ezek viszont elég lassan készülnek. Lehet, hogy már majd még egy távírost is föl kéne venni. Igen, az a baj, hogyha 2 lépcsős a hír, akkor csak akkor tudom betenni a labba, hogyha mind a 2 ágát földerítették. És hirdetés még nem lehet betenni a labba, pedig milyen jó lenne, mert akkor ki lehetne tölteni a közöket. Nagyon közeleg az a bizonyos vasárnap. 19 óra, az még meg lesz, 5 óra, az meg lesz, és nem fogok tudni ide rakni semmit se. Irgum-burgum, nem szabadott volna kidobni azt a híreket. Igen, így eléggé üresen fog megjelenni a lap. Ilyen is van. 13 óra. Szerintem még ez benne van. Igen, ez okés. És a többi az már nincsen benne, úgyhogy sajnos ezt akkor így kell most leadni, de ennek ellenére is elég sok minden van ebben a labban, ráadásul sikerült a hot topicot megragadni, úgyhogy még így is 104.500 példányt sikerült eladni, és pörög fölfele a pénz, ami nagyon-nagyon jó, sikerült Bajon kerületet is megszerezni, egy influence pontot, a maffiát pedig most békén hagytuk, és 1017-et vont le összesen. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez most egy szép sikerélmény, még választunk egy kerületet a következő hétre, Flatbush, ahol sportot, bűnögyeket, illetve ezt a riasztó vagy riadó híreket kell nekünk majd prezentálni a tisztelt lakosság számára. Maffiával most nem egyezkedünk, és papírt azt majd még kell rendelni, ebből rögtön berendeljük a legnagyobb adagot. És az élet nem áll meg természetesen, hanem tovább lehet majd kiküldeni az újságíróinkat a hírek után. Például rögtön Audrey-t kiküldjük egy jó kis boxmeccsre. Rendben van, akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Szerdai szimulációk legközelebb a jövő szerdán lesz, ahol folytatjuk a mi újságíró felhőkarcolónknak az építését, remélhetőleg minél magasabbra tudunk terjeszkedni. Figyeljétek az Andrews City Life csatornáját, hiszen a héten még további izgalmas tartalmak várhatóak. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!